Szia Matyi! Mielőtt folytatódna a parti, megmutatjuk, hogyan kell igazi kávét főzni. A megvásárlástól a megivásig. Na látod, hogy nem nehéz? Leszeded a kávéfőzőt, amit trógerul mindig ott hagyunk, letekered az alját, kiszeded a zaccot belőle, így bele a kukába, megtöltöd addig vízzel a kis szelepig, és telerámolod kávéval. Így. Rácsavarod a tetejét, alágyújtasz, és megvárod, amíg lefő. A végén elzárod, aztán szépen kiporciózod, belerakod a cukrot azoknak, akik így szeretik, kis tejjel fölöntöd, mindenféleképpen magyar legyen, visszazárod, és visszarakod onnan, ahonnan kivetted. Mindegyiket jól megkevered. Szia Matyi, boldog születésnapot! 2 cukorral és sok tejjel szeretem a kávét. Szia Matyi, születésnapodra szeretnék kérni tőled egy kávét, 2 cukorral, kis tejhabbal és fahéjjal. De hogyha nincs tejhab, akkor jó egy kicsit tej is. Szia Matyi, én is 2 cukorral és tejjel kérem szépen majd a kávémat. Boldog szülinapot, vagy ilyesmi. És boldog szülinapot! Szevasz Matyi, boldog szülinapot! Ezt a kávét csak cukor nélkül kis tejjel iszom. Ne kelljen kérni, Na! ne kelljen szólni, Na! ne kelljen kényszeríteni. Na!